Megsebesültél? Biztos nincs semmi baj? Á, dehogy. Nincs semmi baj. Ne vigyelek kórházba? Nem kell, köszi. Meg se karcolódtam. Pont átfértem a kocsi alatt. Akkor legalább ugorj be hozzám. Aztán ott lepihensz egy kicsit, meg eszünk egy pizzát, amíg fel nem épülsz. De... nem zavarok. Dehogy is, gyere már! Juhú! De biztos nincs semmi baj? Persze, mehetünk. Kutya bajom. Várj, visszatolatok! Á! Bocsi! Amúgy Joynak hívnak. Én pedig Jack vagyok. Örülök, hogy találkoztunk. Hát... végül is én is. És te milyen csiga vagy? Csiga? Ja, én egy... mesztelen csiga vagyok. És az mi? Olyan, mint a pingvin? Nem. Én is csiga vagyok, csak nekem nincs házam, meg olyan csápam. Hihi. Hát ez jó. Á, otthon. Végre itthon. Levelek. Egy számla. Jaj, lakik itt más is? Nem, miért? Akkor miért kapok? Mert nincs engő. Ja tényleg. Gyere be! Szép házad van. Köszi. És ez milyen számla? Nem tudom, nem szoktam elolvasni. De ha akarod, elolvashatod. Én? Te tudsz egyáltalán olvasni? Hát... én ne tudnék. Na akkor mi van ráírva? Áram... számla. Muti? Ja, tényleg. Na, én hozok valami kaját a hűtőből. Addig dőlj csak le nyugodtan, szerintem az itteni kanapé kényelmesebb. A másik a házam miatt úgyis át lett alakítva. Te kérsz valamit enni? Igen, köszi. Egy tál földet elfogadnék. Földet? Hú, azt egyszer nekem is ki kell próbálnom. Még sose ettem földet. Ja, a fotál mellett találsz egy vázát, egyél abból. És egy kinderpingit nem kérsz? A hűtőből? Hát persze, így szokott focizni a borsóval. Hopp, és gól! Na, kényelmes a fotál? Igen, nagyon... nagyon kényelmes. És azt mind megeszed? Tessék? Hú, ez gyors volt. Á, és ez mi? Hey Joey! Nem működik a tévé távirányítója. Tessék, csinálj vele valamit. Hé, miért szedted le azt a sok izét a foteledről? Á, tényleg, most lesz a csigaminátor a tévében. És az mi? Nem hallottál még a csigaminátorról? Állítólag nagyon jó, a Microsoft készítette.
több Oscarra is jelölték, sokak szerint ez volt az év filmje. Még a tavalyi C3 verseny is nyer díjat. Már 4 hónapja ezt várom. Reggel ide is készítettem a rákcsáni valókat. Microsoft Instant vízból. Csak egy kis víz kell hozzá, és kész. Egészségedre. Na, még szerencsére nem kezdődött el, csak reklám megy. Microsoft Instant vízból. Ha igazán szomjas vagy. Hú, de izgulok. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám megtekintése 12 éven aluliak számára nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Akkor még nem nézhetjük meg, csak holnap leszek 12. Amúgy is, nagyon megijesztem már. De hát megettél egy asztal rákcsálni valót. Igazad van. A nasit a végére kellett volna hagyni. Amúgy hagytam neked is. Ja igen, látom. Hoppá, nincs áram. Biztos kikapcsolták, amiért nem fizettél számlát. Jaj, ne! Akkor megzomlanak a kaják! Meg kell enni mindet, nem segítesz, Jack? Hát én most ettem, de végül is, miért ne? Egy kicsi talán még fér belém. Hú, de tele vagyok. Vicces? Most jön a zselé. Meglöknéd az asztalt? Na és most? Mit csináljunk? Nem vagy éhes? Ja persze, nincs szökkaja. Pedig még úgy nasolnék valamit. Csak egy kis desszertet. Mondjuk egy mogyoróvajas kenyeret. Vagy egy nagy rántott hús sült krumplival. Vagy egy pár friss tört oldalast. Úgy félig átsütve egy kis áponyamártással. Mit gondolsz, Jack? Hát akkor szép álmokat. Na, mit reggelizzünk?